Hello, sziasztok srácok! Én Benedict Gaming vagyok, és a mai videóban itt lesz velem Vex, hogy reagáljon. Köszönjük! Amúgy ez a Minecraftnak a Bedrock verziónak az első bétája. Ha kérdeznétek, hogy mi a franc ez a verzió. Meg fogom nézni. Creeper, Bedrock verzió. Én amúgy nem Bedrock játékos vagyok, tehát ha csodálkozok valamin, nekem nem ez a verzió az alap. Én amúgy Jáván szoktam játszani. Ezért most van csontlisztem, és most fenyőt akarok a csontlisztből csinálni. Nem, most amúgy az a házam, mindjárt nyomok egy base tour, csak előbb elmegyek fáért. Hol vannak a saplingek? Ott vannak a saplingek. Amúgy ez a skinem. És miért? Várjál, megnézzük. De lehet. Kérlek, nőj meg! Yippee! Mi? Kérlek ne! Kérlek ne az én videómba! Köszi. Na. Kivág. Ja. Nem is te. Várjuk, hogy kiessenek a lombok, és legalább egy saplinget kapjunk mind a kettőből. A zene meg 200 decibel. Csak egy picit lejjebb. Szeretem a zenét, csak nem, hogyha kiukasztja a hátján. Ja, és itt nincs normális hangja, ha eltörnek a cuccok, tehát csak így eltűnnek a kezedből. Van 2 saplingünk, csodálatos. Milyen csodás. Ezt nem mondta, csak azt mondta, hogy milyen csodás, hogy van 2 saplingünk. Amúgy ez az inventory, milyen alapcuccaim vannak. És eljöttem a spawnról erre a szigetre. Seedet nem tudok nézni, mert valamiért nincs olyan command. Pedig a survival-be is működik újabb verziókban, de ez a Windows 10 Edition beta, nem lehet feljönni a létráról a csapóajtón. Azt mindjárt megmutatom, ha lemegyünk a bányába. Nem ezt akartam, hanem tovább építeni a házat. Ez a házam, láda. Semmi különleges. Kemence, egy kis szén, kicsit pótolom, meg egy crafting table. És akkor most feljövünk ide. Mindjárt alszunk egyet, csak megvárjuk, hogy spawnoljon pár csontika. Hát, ha jönnek. Mert nekem kellene bone meal. Ja, és itt nincs másik kezem, tehát nyomogatom az F betűt, nem történik semmi. Hova rakjam a vizes vödröt. Amúgy már van vasam is. Ja, eltört a baltám.
Milyen okos vagyok, hogy erre rájövök. Kérek botot. Bot. Balta. Awesome. Reméltek spawnol csontváz. Nem látok csontvázat. Pókot már látok. Csontváz. Oké. Na figyeljetek, milyen ijesztő lesz. Nincs is modellé. Nem, nincs is testem, csak így. Lebeg a kamerám. Én csak így vagyok az ágban. Zombi falusitot már láttam sebződni. Hú, de jön felém. Miért csak zombi falusiak spawnolnak? Miért nem spawnolnak sima zombi? Jó! Skeleton olyan aimbottuk van. Megközelíthetetlenek Ha nekem ilyen aimem lenne bármelyik lövöldözős játékban, mint a csontiknak itt, akkor... Na gyere ki! Na gyere ki! Vagy te kint vagy már eleve? Nincsen bent. Még sokkal könnyebb lenne. Gyere, maradsz. Kis csirke. Itt van a végtelen forrás, meg itt lesimítottam a terepet. Na és hát mondtam, hogy a csapóajtók bugosak. Ezt nem csak úgy mondtam, mert nézzétek, lemegyek. Jó, ez tök normális. Fel akarok menni, lenyitom. Nem megy fel, egész blokknak veszi. Akkor azt kell csak, hogy kinyitom, bemegyek alá, becsukom, és így jövök ki. És jöjjünk a bányába. A render distance-emet nem tudom milyen, azt nem is néztem. Graphics, render distance. Figyelj, az én gépem az azt mondom, hogy bírja. Félek, hogy nem is gépem van, hanem laptopom. De attól még bírja. Itt bányáztam ezt a rengeteg szenet. Itt is volt egy kis szén, és akkor most gyémánt. Nincsen semmilyen mód, és ez Bedrock Launcher-t használok, amihez majd hagyok egy linket a leírásba. Viszont ez nagyon fontos, nem hackelt Minecraft. Kell, hogy legyen egy Bedrock verziód ahhoz, hogy működjön a Bedrock Launcher. Tehát ez a Minecraft, ez nem hackelt. Vagy kerekelt, vagy hogy mondják, vagy... Ja. Ja, nem tört, az a magyar szó rá. Szén. Az inkább broken, a megtört. Amúgy talán, nem vagyok biztos benne, attól függ, hogy sikerül. Lehet, hogy lesz Broken Script gameplay. Nem tudom. Te is jönnél amúgy? Nyomj egy, elfelejtettem a jelszavamat, azt csinálj újra.
Az nem jó. Úgy már nem olyan drága a Minecraft, de na azért nem jó, ha újra meg kell venni. Meg nyilván ezzel nem is fogod megvenni, hogy Broken Scriptet játszunk, de na. Nem jó, ha nincs Minecraft. Néha a Microsoftnak vannak ilyen furcsa dolgai. Ennyi volt ez a nagy bányászás, 64-nek 37 szén, ha bár a 64 már nálam volt, szóval 37 szén. Víz. Ez nem tudom miért csináltam, de na. Ezért mindjárt eltelik a csákányom, de még van 3 vasam pont. Meg van redstone-om. A legidegesítőbb érc a játékban. De azért még hozok belőle egy kicsit, mert nincs elég. Elég még azért nincs. Ezért kérdések az itemek, azt feléd néznek mi. Izé, Notchnak nem volt gépe. Hozzá. Na, reggel van, úgy látom. Engedj ki! Engedj ki! Kijöttem. Na most egy kis inventory rendezés. Nem kell. Gyakorlatilag minden blokkot leraktam. Szegény. Hol a baltám? Kérem a fejszém. Miért énekelgeted ezt? Pók. Ne, miért van TikTok akuntod? Azért, hogy ilyeneket nézzél. Minden embernek a 95% az egy jó mondat. A mondataink nagyon értelmesek. Mondjuk már én is mondtam ilyeneket. De én nem mondtam olyat szerintem, Ezért csinálok farmot. Kapa. A szigmákos tésztát, hogy mit tudom én. Minden nap új van mi. Ne beszélj így a csatornámon, ez a csatorna gyerekbarát. Amúgy.
víz kell, meg mag. Most raktam le a ládába a magokat. Kérem vissza. Most tölthetem fel ezt az egészet egy vödörrel. Kérlek, ne! Várjál. Mindjárt kész vagyok. Ennyi. Hát ennyi. Hát alszom. Oké. Addig némítsd már le a telefonot. Na, alszunk. És akkor megcsináljuk a farmot. Mennyiból fog állni, hogy kapálok, meg magokat rakok le, de na. Oké. Csontvázak nincsenek úgy nagyon. Nem látom őket, legalábbis. Akkor bánya. Miért ne? De először is annyi dolgot kellene csinálni. Na hát igazából én el is köszönök. Találkozunk a következő videóban, ami valószínűleg a következő része lesz ennek a kis Minecraft Let's Play-nek. Sziasztok!